Hiú hermafrodita, aki két kézzel szórja a közpénzt. Állítják a szabadkőművesek és a fajvédők. A történelemkönyvek viszont rátermett kultúrpolitikusként jegyzik. Ősei vérüket adták Magyarországért, ellenségei mégis német neve miatt vették célkeresztbe. Klebelsberg Kuno, szorgalmas diák, államférfi, a Bethlen kormány fáradhatatlan kultuszminisztere. Mit tudunk róla? Gyenge testalkatú, magas műveltségű, visszafogott karakter. Politikai krédója egyértelmű. A magyar hazát nem a kard, hanem a kultúra tarthatja meg és teheti ismét nagyjá. Klebelsberg 1875. november 13-án született az Arad megyei Magyar-Pécskán. Fehérváron a ciszterciek híres gimnáziumába járt, ahol a szerzetesek Isten és a család szeretetére tanították. Budapesten jogot hallgatott, majd fogalmazó segédként kezdte pályafutását a közigazgatásban. 12 év során 6 miniszterelnök alatt dolgozott. Lépésről lépésre haladt előre a hivatalnoki ranglétrán. A háború derekán még nem sejtette, hogy életének legnehezebb pillanatai ezután következnek. 1918. október 31-én értesült arról, hogy példaképét, Tisza Istvánt, egykori kormányfőt meggyilkolták. Nem csoda, hogy sok kortársához hasonlóan lesújtó véleményt alkotott az őszirózsás forradalomról. A jó hazafinak kétségbeejtő volt látni, hogy miképpen vergődik az ország tehetségtelen álforradalmárok kezén, írta a Budapesti Hírlapban. A Tanácsköztársaság kommunistái elől rejtőzködni kényszerült, de hogyan lett a bujkáló hivatalnokból belügyminiszter? Bethlen Istvántól a bársonyszéket nem lelkesedésből, hanem kötelességtudatból fogadta el. A trianoni Magyarország ugyanis tragikus helyzetbe került. A kisantant folytogató gyűrűjében stabilitásra volt szükség, ezért fél év alatt olyan választójogi reformot hajtott végre, amely biztosította a keresztény nemzeti kormány hegemóniáját és visszaszorította a szélső jobboldali erőket. Csak ezt követően került pályája csúcsára, hiszen 9 évig kultuszminiszterként szolgálta hazáját. Ahhoz, hogy megértsük gondolkodását, 2 fogalmat kell tisztáznunk. Az első a kultúrfölény elmélet, amelynek lényege, hogy a térség népei között versengés van. Ebben a versenyben a legfontosabb tényező a kultúra, ezért meg kell őrizni azt az előkelő helyet, amelyet a magyarok jobb kulturális teljesítményük alapján birtokoltak. A második az ezzel összefüggésben lévő neonacionalizmus, amely kimondja, hogy a régi magyar politika célja már nem aktuális. Egyrészt azért, mert nem kell harcolni az osztrák központosítás ellen, hiszen elszakadtunk Ausztriától. Másrészt nem szükséges a magyar állameszmére tanítani a nemzetiségeket, mivel a háború után elveszítettük őket. Klebelsberg a régi helyett tehát új nacionalizmust ajánlott, amelynek értelmét így fogalmazta meg. Művelt és jómódú nemzet akarunk lenni, fajsúlyosabb, mint a bennünket környező népek. Ez nagy álomnak tűnt, hiszen Trianon miatt odaveszett a nemzeti vagyon és az iskolák több mint 60%-a, a diákok közel fele, sőt, a kolozsvári és pozsonyi egyetem is idegen kézre került. Azonban ez sem szegte kedvét. Kultúrpolitikájával a magyarok általános műveltségét folyamatosan emelte, de az elitképzésre is nagy hangsúlyt fektetett. Precízen ültette gyakorlatba az elméletet. Fejlesztette a könyvtárakat, a múzeumokat és az egyetemeket. Külföldi magyar intézeteket hozott létre Bécsben, Berlinben, Párizsban és Rómában. Ezt követően nagyszabású népiskolaépítési programot vitt végbe, amellyel elsősorban az elmaradottabb Alföld magyarságát támogatta. Feleségével harmonikus házasságban élt, szabadidejében szeretett olvasni, vagy Pest hidegkúti otthonában kertészkedni. 1932. október 11-én alig 57 évesen érte a halál. 10 000-ek gyászolták. Magyarország egyik legnagyobb kultúrpolitikusa a szegedi Dóm kriptájában nyugszik. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.